Coloriagevi.com üdvözli a kis magyar művészeket. Ile de France, 04, szia Magyarország kis bajnokai. Coloriagevi.com, az ingyenes, szuper szórakoztató és szupermenő online színezőkkel teli weboldal szuper izgatottan jelenti be, hogy már magyar nyelven is elérhető. Végre felfedezheti és kiszínezheti kedvenc rajzait a saját nyelvén. Ez nagyszerű, nem? Magyarra váltani könnyű, mint a pite. Csak kattintson a nyelvváltó gombra a képernyő bal oldalán, és válassza a magyar. És presto! Magyarul minden varázslatossá válik. Túl könnyű, igaz? Azt akarjuk, hogy a világ minden gyermeke szórakozhasson és alkothasson tovább. Coloriagevi.com. És a magyar nyelv érkezésével végre beszélhetünk magyar barátainkkal. Paula Faure, vezérigazgatója Coloriagevi.com. Nagyon örülök, hogy bejelenthetem a hírt. Coloriagevi.com már most is rengeteg különböző nyelvet kínál, mint a francia, angol, holland, olasz, és most a magyar is csatlakozik a nagy családhoz. Magyarul, Coloriagevi.com reméli, hogy a magyar kisművészeknek még csodálatosabb online színezési élményt nyújthat. Szóval, mire vársz? Gyorsan, gyerünk Coloriagevi.com és fedezze fel a színek világát. Tapasztalja meg közvetlenül a címen https://coloriagevi.com/. Körülbelül Coloriagevi.com, ez az ingyenes online színezés paradicsom a gyerekeknek. Hercegnők, szuperhősök, állatok és minden rajzfilmfigura, akiket szeret. Coloriagevi.com. Engedje szabadjára a fantáziáját, és színezzen tetszés szerint.